Hát ha már ötleteknél tartunk, az én kedvenc regényem a Doppler, az első és a második rész is. Speaking of ideas, my personal favorite novel of yours is Doppler, the first and the sequel as well. És annak az alaphelyzete, tehát az, hogy kivonulni a társadalomból vagy a megszokott közegünkből, nagyon hasonlóképpen történik meg a másik kedvenc íromnál, Truman Capote-nál. So if you think about Doppler trying to get out of the everyday routine and life and groove, the very same thing happens, like eloping, a similar thing happens in one of my other favorite Truman Capote's novel, a Fűhárfában, in the Grasshopper. És hogy ez annak, tehát benne volt a fejében, hogy ez ennek egyfajta ironikusabb mai átirata, vagy ez teljesen eszébe se jutott? So did you think of, like, considering your novel Doppler as like the modern version of this Grasshopper, or it never occurred to you at all? No, I have read some books of Truman Capote, but I have never read this book that you're talking about. Tehát több könyvet olvastam Capote-nak, de nem ezt, amiről te So the answer must be no. Tehát a válaszom, de bizonyan nem. Az a legjobb regény egyébként. The rész is best novel, by the way. Érzem, hogy egyre kevésbé vagyok szimpatikus, ezért... Itt már említettem, hogy saját magától legközelebb a naív szuper áll, így lelkületben, érzésben. You mentioned that spiritually it is naive super that is closest to you, like personality-wise. És ebből egyáltalán nem következik a következő kérdésem. And my next question has nothing to do with it, basically. De megfogadtam, hogy ezt soha senkitől nem kérdezem meg, de most mégis, hogy... Sorry, I promised myself never to ask this question from anyone, but here we go. Mit dolgozik éppen? What are you writing on currently? What are you working on currently? Yes, just a couple of weeks ago I published a new novel in Norway. Pár héttel ezelőtt kiadtam egy újabb könyvet Norvégiában. And that's always very nervous to publish a new novel, because in Norway now I'm no longer, exciting. I'm not an exciting new young writer anymore. So I'm being treated like anybody, which is totally fair, by the way. Mindig idegtében egy új könyvet kiadni, ráadásul Norvégiában én már nem számítok új szerzőnek, hanem úgy vagyok kezelve, mint bárki más, ami természetesen fair dolog. Yeah, so the critics will no longer be kind in any way, they will be disappointed and this is not funny and where is this, what does he think he's doing, etc. So it's a nervous process. Ez valamennyien idegtépő folyamat, hiszen a kritikusok nem kímélnek, meg mindjárt, ez nem is olyan vicces, vagy nincs rendesen. Biztos vicces. I'm sure it's funny. Yes. But the novel is about a middle-aged man, a little bit older than myself, maybe 15 years older, and he's lost his job, so he's very low in his confidence. Tehát a legújabb kinti regényem az egy nálam 15 évvel idősebb férfiről szól, aki nemrégiben elveszítette az állását és rettentően önbizalomhiányos. And then he has a big house, so to have some extra money he rents out part of his house, which is situated in a beautiful area in Oslo with a view of the fjord, etc. And yeah. Sorry. Tehát azért, hogy egy kis pénzhez jusson, ezért az Oslo egy gyönyörű részén elhelyezkedő házából részeket, szobákat ad ki. And he gets an official visit from he can see that it's a government card asking about his house, can they rent part of it? Yes, but it's already rented out, yes, but we will pay these tenants to move away and we will fix the house, so I will have a new tenant. Aztán megjelennek ilyen kormányzati alapok, és felajánlják neki, hogy beköltöztetnék oda valakit, és mondja, hogy de hát ott már lakik valaki, és mondják, hogy ők sokkal több pénzt adnak, hogy az új lakó, és fel is újítanak a házat, hogy az új lakó beköltözhessen. And this new tenant wants to be anonymous, and when he turns up, he has a big beard, and looks very mysterious, and after a while
turns out to be the Norwegian Prime Minister. Tehát az új lakó szeretné megőrizni az inkognitóját, tehát szakában érkezik, nem sokat beszél, és aztán kiderül, hogy ő a norvég miniszterelnök. And he's just tired and needs to spend 1 or 2 nights every week for himself. És rettentően felett ezért szüksége van egy kis saját időre, 1-2 estére hetente. And they become very close friends, and the Prime Minister can say things together with the main character and do things together with him that he has never done before. So it's kind of a, yeah, it's kind of a very strange friendship comedy, but also with some thoughts about power. What does power do to you? Tehát idővel összebarátkozik ez a két ember, és hogy a miniszterelnök olyan dolgokat is tud csinálni, amiket korábban nem. És tulajdonképpen a hatalomról is szól, hogy mit tesz veled a hatalom. A végét nem lőjük, csak annyit áruljon el, hogy happy end-e. So let's not talk about the very end, but just please tell us whether there's a happy end. No, it's not actually. It's death and destruction. Lassan a végére érünk a beszélgetésnek, már megígértem, hogy rövid leszek. Soon we are about to end this conversation as I promised to be short and abrupt. És ami még nekem kérdésnek volt feléve, azok nagyon messze vezetnének, például Norvégia helyzete az 1800-as évektől máig. So like the originally planned questions will be really, really far-fetched, like Norway's Norway literature. Norway, anything that is Norway related, like beginning from the 18th century up to now. Ezért rátérnék arra, hogy ma este itt egy filmet fogunk látni, aminek ön a forgatókönyvírója. So instead I'm going to let everybody know that today there's going to be a movie shown that you are the scriptwriter of. És azt olvastam, nem is tudom már hol, ennyire rossz, amit mondok? Az Unser Lübeck című magazinban. I read it in a magazine called Unser Lübeck. Lübeck. Hogy a rendező azt nyilatkozta, hogy ez egy univerzális történet egzotikus díszletek között, ami ugye észak. So the director said that this is a universal story within exotic setup, which is in the north. És hogy nagyon jó volt önnel együtt dolgozni. And just really good to work with you. És hogy így érezte ezt ön is. And I would like to know whether you felt the same way. If it's a universal story in exotic setup, is that what you're asking? Azt kérdezem, hogy ez egy univerzális története. It's a universal story in an exotic setup. Igen, ez egy univerzális történet egzotikus helyzetben. Yes. Jó volt a rendezővel együtt, tehát hogy neki is jó munka volt ez a forgatókönyvírás, mert azért mindig egy hisztérikus pont, amikor az írókönyve filmre kerül, óhatatlan változtatásokkal. I would like to know whether it was also mutually good to work with the director for you, because it's a hysterical point, like when a writer's script is turned into a movie. Yes. And there are changes made. This director and I didn't know each other, but we come from the same city, and we are about the same age, and we shared a lot of the same references and humor. So this was a very fun process, actually. Tehát a rendezővel nem ismertük egymást, ugyanabból a városból származott, tehát nagyon sok közös pontunk volt, és így megkönnyítette. Many directors are very high on themselves, you know, very satisfied with their artistic personalities. Tehát rengeteg rendező nagyra van magával és a saját művészi meglátásaival. But this one is very down to earth, very easygoing, and we shared a lot of laughs and ideas and really had a great time. Tehát ez a rendező viszont két lábbal állt a földön, sokat nevettünk, és jól éreztem magam nagyon. Hát, és gondolom akkor a végeredménnyel is elégedett. So I assume that you are happy with the end product as well. Yes, I think it works pretty well. What I'm disappointed about is that not very many people saw it in Norway, whereas we have had a lot of prizes in Berlin Festival and other festivals, and even in Budapest, and it's been sold to a lot of countries. So I think that
the Norwegianness in this story, which is a lot of nature and melancholia, etc. I think, and humor also, and drinking and those things, is maybe too much for Norwegians. They're tired of it. But yeah. Tehát én elégedett vagyok ezzel a filmmel, ami egy kicsit csalódást okoz, hogy kevesen látták, holott rengeteg díjat nyert, sok országba eljutott, és hogy ugye ez a norvégság, a norvégeknek azért fárasztó is lehet a sok-sok természet, az ivás, és a többi, tehát hogy... But it's great that other parts of Europe like it. De az remek, hogy Európa más részein népszerű. Köszönöm, és akkor elérkeztünk az utolsó kérdésemig, ha már az írásról esett szó. And thank you, and finally we have come to our very last question, as drinking has been mentioned. Ugyanez a rendező nyilatkozta a film kapcsán, és ez a Vegyesbolti csendes napokban is hangsúlyos szálat kap, már mint a ital. So the very same director said, and also it's drinking plays an important role in the laser days in mixed parts, that hogy a norvégok egyszerre isznak és sokat, és hogy ezt általában hétvégén, és hogy ez igaz-e, és hogy ez okoz-e fennakadásokat. So it's said that Norwegians drink at once a lot, and usually at the weekend, and does it cause any issues or obstacles or problems? Yes, it does. Yes. I was told earlier today by another journalist that had just done some research that Norwegians drink less in Europe. I mean, no one else in Europe drinks as little as Norwegians do. But, yeah. Egy újságíróval beszélgettem, azt hallottam, hogy senki nem iszik annyira keveset Európában, mint a norvégok. This is not my impression, but I'm not sure. Nekem nem ez a benyomásom, de hát nem vagyok biztos. But you're right about when we drink, we do it properly, and it's connected to parties, and this means Friday and Saturday mostly, and the other nights you can walk around almost without problems. Tehát amikor iszunk, akkor ezt teljes szívvel csináljuk, általában bulik alkalmában pénteken és szombaton, meglehetősen sokat, de egyéb estéken nyugodtan sétálgathatsz. Nagyon szépen köszönöm. Be is fejezzük most, mert a film az 7:30-kor kezdődik, és még egy dedikálást ígért nekünk, és lesz egy kis kocintás is. So thank you very much. I think we are finishing now because soon the movie is about to start, and there's the signing outside and a bit of gathering to celebrate you. És majd csinálunk egy közös fotót. We are taking a picture of us. Yes, of course. Igen, természetesen. Nagyon szépen köszönöm. Thank you very much. Thank you. Thank you so much.